I'm supposed to be sitting up there. In Govardhana Hill. And I was thinking it would be nice to just talk about Govardhana. And then I was told that we have a temple, the class here in the temple. Frankly, my mind's still out there. Don't suppose anybody would object. I didn't have anything planned what to talk about. I just thought it might be nice to talk about Keshava Govardhana. So, unless we have any objections, is there any objection? Okay, no objections. Yes, no objection certificates. Sri Chaitanya Krishna Stapita Jina Bhute Swayam Rupa Kadamaya Bharati Swarami Mukam Karmivacha Pannam Vede Yat Kripatamam Vede Shirun Nitaram Namaste Guru Apisaji Kutum Atrasiritam Rupam Tasyadam Urupum Madhurim Goswami Radha Kundam Givilmo Radhika Madhavasi Prapto Yasya Pratikatiyo Shivarum Tanatosu Vandeham Shudru Shukhavakam Shirum Vaishnavam Shacham Shirupam Sarvajatam Saharam Bhagavatam Tam Sujiva Sarvetam Sarvadutam Pujina Sarvam Krishna Chaitanya Deva Radha Krishna Pada Sarana Lalita Shri Vishakam Namatam Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Namaste Namaste Saraswate Bhagavani Keshava Vishesha Shunyavadi Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasi Gaura Bhakta Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And I am Adivara Haridasya. The Brahma Krishna Jagannath Parachaturanga. Manantunoti Sanagoga Yosti Yoga Haridas Suyas Kami Tarakanura. Matsimo Nasti Patma Nagaradi Prakastuna. Hari Hare Divanjnane Kim Gude Purushottama. Yuvatinam Tatharuni Yunam Charivatayaka. Manovidite Tatvam Manovidam Kodi Umaus Parikrama Bhumyeva Bhavanam Tvayi Jatavarana Tvameva Sharanam Guru Govindavadevadhe Pratyekam Hamsara Turiya Vijana Tu Govindo
Pariyasvaryo, that is confirmed by Rupa Goswami and Bharati Goswami. That verse was spoken by Srimati Radharani herself. Certifying Govardhana to be the best servant of Krishna. In the Govardhana there's a very nice description of how who Govardhana is. This is a little difficult to understand, but there was actually an incident in the spiritual world, in Govardhana, in which Govardhana Hill, which is eternally there, he's eternally there, but he appeared to appear. It looks like he appeared, but he's already there. Maharaja asked Krishna to create a place, a special place for them. And Krishna thought about it for a second. And from within his heart, there came out energy for it. You can read about this in the book. I'm laughing and smiling at you because I can't remember exactly the detail. I didn't prepare for this. So this I guess you could say it was a drop of his love. For Srimati Radharani. It came out and it was kind of like a seed, but it wasn't a seed. It was something extraordinary. And because the nature of Krishna's love for Srimati Radharani is fundamental. So this drop began to expand. Kind of like when Krishna came as Matsya, he came as a little tiny fish and he started to grow, and Satyaraj had to put him in a bigger container, and pretty soon he was put him in the whole ocean. So he started to expand, and he became this beautiful mountain. Different, peaks and
valleys, all the peaks had crowns of incredible arrangements. Csodás csúcsok és völgyek váltogatnak egymást, és mindegyik csúcs úgy nézett, mint egy korona, tehát nagyon szép volt a naprány. But it just kept expanding, expanding, so much so that there seemed to be no room for anybody or anything else. Olyan nagyra nőtt már, hogy úgy tűnik, hogy már senki másnak nem lenne ott helyre. The Brajvasis were all, what's going on here? Krishna looked at the feeling, but gave him a little slap. Krishna ránézett a helyre, és What are you doing? pofajtott, és azt mondta, hogy mit csinálsz? Creating disturbance. Zavartok azok. So they Govardhana shrank to their kind of normal size. And the Acharyas comment on this. The Acharyas comment on this, and they say that even in the height of ecstasy, you shouldn't do anything that's going to disturb the other Vaishnavas. So that's ontologically speaking, that means the existential identity of Govardhana is just that. He's the heart of Krishna, but the servant at the same time. Tehát gondológiai szempontból, tehát ilyen lételmi szempontból, Govardhana helyez maga Krishnának a szíve, de ugyanakkor Krishnának a legjobb szolgája is. And of course, especially Srimati Radharani and her friends, they became very attached to Govardhana. És természetesen Srimati Radharani és a barátnői nagyon ragaszkodni kezdtek ezután Govardhanahez. And when it came time for Krishna to come to the material world this time around, he asked Srimati Radharani if she would like to come. És amikor eljött annak az ideje, hogy Krishna alászállna az anyagi világba, akkor megkérdezte Srimati Radharani, hogy ő szeretne vele tartani. Brahma had come to the ocean, shore of the ocean of milk, and made prayers on behalf of Mother Earth and all the demigods to please come and fix the situation. És Brahma eljött a tervezem partjára, ahol imádkozott Földön, és szakértői hogy tegyen megfelelő ellenőrzéseket. So Srimati said, how can I go? You know, here there's Govardhana, Govardhana, you know, I can't go. So she's really attached to Govardhana and to go into Vrindavan. We know that when the Vasis went to the sacrifice Kurukshetra, when the solar eclipse happened, and all the different leaders from all over India came to Kurukshetra to perform sacrifice and to purify themselves from the effects of the solar eclipse. Krishna sent a letter to the Vasis inviting them to come. This will be a good time for us to see each other.
And at the end of that visit, of course, there's that famous story in which Srimati Radharani prayed that Krishna would, she was happy to meet Krishna, but she was not completely satisfied because the atmosphere there was different than Vrindavan. Srimati Radharani imádkozik ebből az alkalomból. Boldog amiatt, hogy Krishnával találkozott, de ugyanakkor ott volt az a dolog is, hogy más hangulat alakult. So then Krishna, he said, okay, so you just come with us to Dwarka meetings that are there, and that way we don't have to separate anymore. És Krishna mondta neki, hogy gyere el velem Dwarkába, ott boldog lehet, és nem kell, hogy többi külön éljük. This is described by Sanatana Goswami in the second part of in the first part of the Govardhana. Erről Sanatana Goswami ír a Govardhana az első részében. And Srimati Radharani refused. És Srimati Radharani elutasította ezt a I have to be a Vrindavan. I can't be a Dwarka. azt mondta, hogy nem tudok elhagyni Vrindavant, itt kell maradni. Of course, we know that Krishna never leaves Vrindavan. Persze tudjuk azt, hogy Krishna And there is that so he's always there, and they're always together. mindig ott van, és mindig együtt vannak. But when they come to the material world, it appears in their prakat lila, in their external manifestation of that pastime. De amikor eljön az anyagi világba, akkor a prakát világba, a kettelesség külső megnyilvánulásában ugye úgy tűnik, mintha eljönnek. They appear to be separate. Úgy tűnik, mintha külön eljelennek őket. Krishna appears to go from the God to Mathura to Dwarka. Úgy tűnik, mintha Krishna elmenne Mathurába és Dwarkába. Whereas in Govardhana, he always stays in Dwarka, and he always stays in Mathura, and he always stays in Dwarka all the time. Mindig Vrindavában van, mindig Dwarkában és mindig Mathurában, mindegyik helyen az van. This is the difference. Ez a különbség. Same and the same time as difference. Tehát ugyanaz a helyzet, de ugyanakkor van ez a különbség is. So anyway, Krishna said, okay, so he transported not just Govardhana, but all of the nava to a place he was going to appear, which is eternal, his place to appear, Govardhana. És Krishna elhozta Govardhana helyet is, és Vrindavant is, tehát azokat is megteremtett egy földön, ami tulajdonképpen mindig is az ő lakhelye, ahol van Vrindavant. And this way Govardhana appeared in this material world. És ilyen módon jelennek Govardhana helyzetben a világban. And even though he appeared, he was not visible. That seemed to be the first thing. És a kezdetén, attól függetlenül, hogy megjelent, nem volt látható. And he and Krishna mentioned that he would appear in another form as the son of the Vindhya Hills. Krishna is Tehát Krishna és Govardhana hegy megtette azt az elrendezést, hogy egy más formában a Vindhya-hegyek fiaként jelenik meg. And did you know that story? Did you know this story? How he appeared, he was so beautiful that all the different personalities that saw him worship him. Szóval olyan csodálatos formában jelent meg, amit mindenki imádott. Kulasa Muni, he was, traveling in that area. He saw Govardhana, and it was so beautiful. His heart became, very attached. And he said, he approached his father. Kulasa Muni azon a területen vándorolt. Father's name was? Huh? No. Don't remember. Anyway.
Goswami azon a területre vándorolt, és ugye meglátta a hegyet, Govardhana hegyet, és annyira csodálatos volt, hogy megközelített az édesapját. The major mountain in the Vindhya. That's what it was. Ez ugye a Vindhya-hegységben a fő hegy. The name is Krishna. So he approached him and he said, I'd like you to give your son a charity. És kérte tőle, hogy ajándékozza neki a fiát. These kinds of things happen in Vedic culture. Ilyen dolgok történnek a védikus kultúrában. You know, where a traveling mendicant, great sage or whatever would, you know, request something so incredibly dear. Nagy szent utazó zarándok megközelített egy előkelőséget, és valami nagy dolgot kért tőle ajándékba. Prabhupada would lament how fallen the culture has become in India now, because before he came to America, he tried to start a movement in India, and he was going to the men that were, well, he was preaching to, and they were appreciative. And he would ask him, please give me your son, one son, at least somebody, so that I can train him to be an actual Brahman preacher of Krishna consciousness. Prabhupada is bánkodott emiatt, hogy mennyire megváltozott a védikus kultúra, ugyanis amikor mielőtt Amerikába ment volna, Indiába sokat prédikált az embereknek, és ugye a szülőtől, az apáktól kérte azt, hogy nekik legalább egy fiatal gyerekeik közül, akikből egy kiváló prédikátot tud nevelni. You know, Srila Pandit, Maharaja Pandit, was the father of Lord Nanda. And you know, we can only imagine how attached he was to Lord Nanda and how attached to all the residents of Keshava were attached to Lord Nanda. We can't imagine. And yet a sannyasi came and asked him, please you let me, I need a brahmachari assistant. Can you please give me your son? And he did it. That is the principle of the Vedic culture. The ability to give is beyond our conception now in the Kali Yuga, in this culture. Ma a Kali Jugában az a képesség, hogy adományozni tudjunk, adakozni tudjunk, ez teljesen másik. Because then the atmosphere was more Krishna conscious. The population in general had not lost track of the goal of life. Általában a népesség az nem veszítette szem elől az élet célját. So they would give because they knew that they would be spiritually benefited. Azért adományoztak, adakoztak, mert tudták, hogy ez a lelki üdvösségükre válik. And that was all they cared about. És ez volt az egyetlen dolog, ami miatt aggódtak. They cared about one another, but this was the ultimate care. Tehát természetesen más dolgokról is gondoskodtak, vagy foglalkoztak más dolgokat, de ez volt a végső cél. So anyway, Govardhana's father said, you know, he thought about it, and then he was afraid actually of a curse by philosophy, because sometimes these great personalities who were great yogis, they could curse and cause chaos in his life. Tehát így Govardhanának az édesapja, ugye úgy döntött, hogy természetesen odaadja a fiát Goswaminak, mert ugyanakkor félt is tőle, hogy esetleg megátkozza, ugyanis ezek a nagy szentek képesek komoly átokat szólni mások. So anyway, you know the story, we agreed finally, and the problem was how we
taken how we carry it. És végül is odaadta neki a fiát, és kérdezte a Brahmanát, hogy akkor hogyan fogja elvinni. He said, I will carry it in my hands. Viszont kezembe. Video. Ez nagy jókról az. Maharaja. Anyway, Govardhana agreed, but on one condition, and that was that wherever you put him down the first time, that would be where he would stay. He wouldn't be able to go any further than that. Belevezette ebbe az egész dologba, és azt mondta, egy feltétele, én pedig azt mondta, hogy az első hely, ahol levezik, ő Pulasya Muni, akkor az lesz az a hely, ahol maradt, tehát tovább már elviheti. Pulasya Muni's ashram was near Kashi. És Pulasya Muninak az ashram, az Kashinál. So he wanted to take him there. És oda szerette volna vinni a Govardhanát. So Govardhana agreed, and he jumped on his hand and they went. Govardhana beleegyezett az egészbe, és aztán felugrott a kezével, legyenébe, és eljutott. And as they were traveling, through the air, és utaztak így a Govardhana saw the place where he actually belonged. És Govardhana pedig megpillantotta azt a helyet, ahol valóban tartozik. He began to think, if I stay here, then I'll be able to see Krishna do this, and I'll be able to see Radharani and friends do this, and I'll be able to see from here, so this will happen like that. És úgy gondolkodott, hogy ez a hely, ahol én szeretnék lenni, tehát hogy itt maradok, akkor láthatom Krishnát, Radharani. So he became very, very heavy. És így nagyon elnehezült. Krishna is not here, Krishna. And Krishna is the whole universe is inside Krishna, so that's not heavy that way. Tehát Govardhana nem különbözik Krishnától, és Krishnában megtalálható az egész univerzum, tehát el tudjátok képzelni, hogy akkor az milyen nehéz. So we forced us to move out of the ground and we put him just where he belonged. És ugye emiatt Pulasya Muni képtelen volt leszállni a földre, és ugye letette a helyet pont oda, ahol mindig is tartozik. Divine fate, the will of the Lord. Ez az isteni elrendezés, isteni sors. So then, the story, we rested and we said, okay, now it's time to go. And I said, no, I'm not going anywhere. We told you, you really want to make a vow. I didn't, you made a promise. És akkor ugye ismerjük a történetet, megfigyeltek utána Pulasya Muni képre, hogy akkor itt az idő tovább menjenek, és mondta, hogy hát nem tudok tovább menni, hiszen szóval tettél egy ígéretet, hogy ahol először elsz, akkor ott fog maradni. So we got very angry, cursed him, okay, you're going to sink into the ground one mustard seed every day or week or something. És akkor Pulasya Muni megállkozta, hogy minden héten, minden nap egy mustárnanyit fog lesüllyedni. That time he was very tall, much taller than he is now. Abban az időben sokkal magasabb voltam. Sinking into the ground. És Very, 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 very. folyamatosan süllyed a találata. There are descriptions in Shastra that at one point when Krishna was there, the shadow of Govardhana would go all the way to Mathura. The sun was behind. The shadow would go all the way. It was so big. Vannak leírások a sásztrákban, hogy Krishna idejében, amikor a nap úgy sütött a Govardhana hegyre, hogy nyugatról azt mondom, és hátulról, akkor az árnyék az egész Mathuráig ér. Some commentators say that when Pulasya dropped Govardhana, he dropped him from a little distance, and therefore the stones cracked, and you can see on the top of the Govardhana, right across Maharaja, Govardhana, where I stood, you see the stones seem to be cracked in a very kind of symmetrical way. És ugye a másik kommentár, amit ehhez írtak, hogy amikor Pulasya Muni elejtette, illetve elengedte
used to say that partially that's true, and partially when Krishna left, then Govardhana came. He felt some separation because there's so many different symptoms. Stones fell off the hill, the cracking got worse, and out of separation. És már bizonyos más kommentálók egyetértnek ezzel. Egyrészt, másrészt pedig azt mondják, hogy akkor, amikor Krishna ezt a világot, akkor Govardhana hegy az elkülönés állapota miatt, vagy az elkülönés érzése miatt ilyen szimptomákat mutatott ki, hogy ezek a repedések megnagyobbodtak, illetve megtörténtek, illetve bizonyos részei a hegynek leestek. So Govardhana is obviously an extremely special place. Govardhana egyértelműen egy nagyon különleges hely. And to understand something about how special the place is. Ahhoz, hogy valamit megértsünk, hogy mennyire különleges. You know, when we were children, they have their secret places. Biztos, hogy illetve a gyerekek, azoknak mindig van valamilyen kis titkos helyük a játékok során. Did anyone here have a secret place when you were a kid? Gyerekkorokban nektek volt ilyen helyetek? Titkos. Sometimes when you're in big cities, you may not have such secret places. Valaki mondjuk egy nagyvárosban él, akkor lehet, hogy nincs neki ilyen. Those of us who were raised in the country, we have a secret place. De azok, akik a vidéken élnek fel, azoknak mindig. When you have a good friend, you want to take that to your secret place. Ha van egy barátunk, akkor biztos, hogy is el szeretnénk vinni. And that secret place is always somewhere away from home. És az a titkos hely, ez mindig egy kicsit távol van az otthonunktól. Because you don't want your parents, you know, like looking at your new friend, just playing, having, you know, all these things, you know, so you have your secret place. Mert nem szeretnénk, hogy a szüleik megtalálnák azt, vagy látnák azt, hogy az új barátunkra, hogy és mind játszottak, mind máshol ez a titkosság. Govardhana is Krishna's secret place. Govardhana, ez Krishnának a titkosság. When he goes to the forest to tend the calves with his friends. Krishna az erdőbe megy, hogy gondoskodjon a termetről, borjakról és a barátaival megy oda. They go to places around Govardhana. És olyan helyekre mennek, amelyek a Govardhana hegyet övezik. Then they're free. They're free. They can play and they can do whatever they want. És ott szabadok, ott bármit játszhatnak, azt csinálnak, amit akarnak. Every morning before they go, Mother Yashoda follows Krishna out of the village. És minden reggel, amikor elindulnak, a Yashodánya kikíséri Krisnát a faluból. And she's so attached to Krishna, she can't leave him. És hát ő ugye Yashodánya, tehát annyira ragaszkodik Krisnához, hogy nem tudja elengedni. So she's there and she's like, Ott áll mellette, érzett a ruháját. making sure that you're handy. Megbizonyosodik róla, hogy nála a zsebkendő. Only mothers can do this. And he's still standing there submissively, like the son, submissive, okay. Krishna szófogadó, mint egy jó fiú volt rá az építőankájára. And then, you know, he says, Mom, please. És mondja, anya, légy szíves. All our friends are waiting, the cows are waiting, can't you let us go? Várnak a barátaim, várnak rá a holyak, nem tudsz csak úgy egyszerűen elengedni. She says, all right, and then she starts back into the village, but then she turns around and she comes back again. Azt mondja, na jó, és akkor visszafordul, vagy elindul a falu felé, aztán újra visszafordul Krishnához. Make sure these guys, you know, talismans to protect him from whatever danger. Talismans, charms. Megnézi, hogy a talizmánja, ami a nyakában van, meg biztosan megvédje őt a különféle bajoktól. So again she goes back, and again she comes back. This time with some sweet or something to eat or something. És akkor a Yashodánya újra elindul visszafelé, közben
visszajön megint Krisnához, és akkor valami kis édességet ad neki, szóval... This happens every day. Everything that happens in Krishna's pastimes, because Krishna's pastimes are not conducted by time. Minden történik Krishnának a kezdelésében, amit nem lehet befolyásolni az időt. There's no time, there's no space, there's no material elements. Nincs benne sem idő, sem tér, nincsenek benne anyagi elemek. Therefore, each time anything happens, it's like the first time. Ezért bármi is történik, akkor az olyan, mintha először történik. That's what we're looking for, right? Nincs pont ilyesmire várni. We're looking for a relationship that won't get old. Egy olyan kapcsolat, ami nem egy öreg kapcsolat, nem egy olyan, ami megmondom. In this world, the relationships over time they get old. Időben olyan világban a kapcsolatok megvolt. Because we get old. Basically. Anyway, so the point I'm making is that after all that back and forth, finally Krishna convinces her and Nanda to go back to Nanda, because who's going to organize the festival before he comes back? Jó idő elteltével Krishna meggyőzi Yashoda anyát és Nanda-Maharajat, hogy menjenek vissza a Govardhana, mert ha nem mennek vissza, akkor ki lesz az, aki megszervezi a fesztivál, mire Krishna visszatér. So the ropes of love are going to show her holding Krishna back, holding Krishna back, holding Krishna back. És ezek a szeretet kötelei, amit Yashoda megtart, és azáltal bizonyos Krishnát. So finally, because Krishna is a perfect son, can't go without the permission of mother. So finally, when the ropes of love are, released, and she gives permission, and Krishna and California shoot out. It's like a shot on a slingshot. Akkor végre, amikor ezek a szeretet kötelei meglazulnak, vagy elengedi őket Yashoda, akkor Krishna és a tehénvászlott fiúk, azok kiröptőlnek, mint a paritjából. Run and jump and shout and play all kinds of instruments and just... Akkor így futnak, kiabálnak, mindenféle hangszeren játszanak. And then go to the secret place. És természetesen elmennek a titkos helyükre. Where Bali Yashoda goes. Yashoda soha Nanda Maharaj goes. Only the cowherd boys, the cows, and the goats. There he has his very confidential, most intimate pastimes. És ott zajlanak a legbizalmasabb, a legintimebb kezdelések. So therefore, the atmosphere in Govardhana is extremely special. Ezért a légkör, ahol a hír nagyon különleges. Always, because being Krishna's secret place, and because the relationships that are exchanged there are the most confidential relationships. Azért már mindig ez Krishnának a titkos helye, és azok a kapcsolatok, amik illetve a kedvelések és a kapcsolatok pedig a legbizalmasabb. But the atmosphere became even more special when Krishna visited Govardhana to protect the Vasis from the wrath of Indra. But there's another reason why this pastime happened.
Bharati, this is commentary of Vishwanath. Ezt Vishwanath írja. The Brahmasis are so attached to Krishna. All the Brahmasis are completely attached to Krishna. That's what Govardhana is. Place where everyone is completely attached to Krishna. Krishna is in the center of everyone's life. So much attached to Krishna they are that even they love Krishna more than they love their own sons. They're always thinking, I see Krishna my son, I couldn't Krishna. So anyway, all the Brahmasis, they started to think all at the same time. When, please let us be, of course, they're praying to God. They don't know Krishna's God, but they're praying to Vishnu, God. Please arrange somehow or other that we can be with Krishna 24/7. És úgy imádkoznak, van egy időszak, amikor minden úgy imádkoznak, ugye Istenhez, tehát Vishnuhoz, mert ugye nem tudják, hogy Krishna Isten, ezért hozzá imádkoznak, hogy valahogy legyen egyfajta olyan ellenőrzés az életükbe, hogy egy héten keresztül egy hét minden 24 órájában együtt legyenek vele. And as a result of that combined heat of that desire, Krishna decided to live Govardhana. És mivel ez egy ilyen együttes erejű ima volt, ezért Krishna úgy döntött, hogy akkor felmenni a Govardhana. Don't have time to tell the whole past, I have to do it a long time. Nem tudom elmesélni az egész történetet, gyakorlatilag, hogy egy fontos egész nap. But, in essence, what I'm trying to say is that once he did this deal, and once he convinced the Brahmasis to come on and meet the deal, de a lényeg az egésznek az, hogy amikor felemelt a hegyet, akkor ugyanúgy meg is győzte a Brihvasit, az mindenki jöjjön a hegy alá. all of them got their desires fulfilled at the same time. És akkor így mindenkinek a vágyát teljesítette egyszerre. Krishna was standing there, Krishna ott áll, and they were there és többiek pedig mindenki ott voltak. with him 24/7. Viszont egy héten keresztül 21-24 7 days, 7 nights. 7 nap és 7 éjszaka. They just be with Krishna, see Krishna, love Krishna. Ugye együtt voltak Krishnával, látták őt. And of course there are so many charming things that happened during those 7 days. És olyan sok csodálatos elbűvölő dolog történt az alatt a 7 nap alatt. Krishna, when he's in Govardhana, he's a young boy. Young boys are restless, running here, running there. És tudjátok, amikor Krishna Vrindában van, akkor fiatal fiúként olyan, mint egy fiatal fiú, tehát nyugodhatna ide-oda utkározik. You can't catch them. Tudod elmondani. Yes, that's it. Ahogy csak meg nem engedett. And so because of that, they don't get to really sit and look at him for a long period of time to appreciate his beauty. Ezért nem volt lehetőség arra, hogy hosszú időn keresztül vele legyenek, és hogy lássák a szépségét. Sometimes mother, they'll think, sit still. Amikor a gyerekének, most akkor egy picit hülyén nyugodtan, ismernek ezt a dolgot, csak hogy kicsit jobban megnézel. So anyway, everyone's there in Govardhana, and everyone's, and Krishna, in order to appease them all, És tehát ugye mindenki ott van a Govardhana hegyen alatt, és Krishnával van együtt, és azért, hogy Krishna elégedett őket. he has to openly exchange the process all together at the same time where everybody's present. That never happens.
Ezért abban a helyzetben nyíltan kell, hogy végezze a kertelését, illetve hogy bemutassa a szájt, ami máskor, soha máskor nem történik meg. Of course, there are some limitations. Physically, they can't do all the things that they normally do with one another at the same time. Tehát ugye vannak bizonyos korlátok, hogy is fizikai szinten nem tudják ugyanazokat a dolgokat megtenni, amit általában tesznek. Ungodly does this, well, that's really easy. Krishna senses they are all omnipotent. They can do anything. Krishnának az érzéke, ugye korlátlan, azért bármit. So by his glances, by his, reciprocation, we exchange all the different rasas all at once in one place. A pillantásai, a szavai keresztül, tehát a lakák való viszonyzásán keresztül az összes rasszát megmutatta. Therefore the atmosphere in Govardhana, after that, changed even more. It became even more accommodating. Ezután az esemény után a légkör Govardhana hegynél az még jobban megváltozott, még elsőségesebb. And we have some experience having lived in Govardhana for some years. És nekem is van valamennyi tapasztalatom azáltal, hogy ott éltem Govardhana hegynél néhány év. That everyone who comes there, no matter what their age, no matter what their desire, no matter what they come for, they all come satisfied. Én pedig azt, hogy bárki, aki oda jön, teljesen mindegy, hogy milyen idős, milyen vágya van, vagy milyen célra érkezik oda, mindenki elégedetté válik. And they all feel at home. They feel like this is home. És mindenki úgy érzi magát, mint hogyha otthon lenne. The big politicians don't come to Govardhana to get to win an election. Például nagy politikusok eljönnek oda, hogy körbejárják Govardhana hegyet, hogy megnyerjék a választásokat. Or a student will come to Govardhana to get the top grade. Vagy jönnek a diákok azért, hogy elégedett szerezzék meg a vizsgáikat. And girls will go around to get their husbands, nice children. Vagy fiatal lányok azért járják körbe a Govardhana hegyet, hogy jó férjük, illetve szép gyerekeik legyenek. But whatever they come for, and they all go away satisfied, and they all feel like they're at home. De bármilyen is jönnek, akkor és elhagyják utána Govardhana hegyet, akkor mindig elégedetten távoznak. That is what Ez Govardhana hegy. when Krishna convinced Maharaja and Bharati to cancel Indra's puja and instead to worship Govardhana hill and the cows. Amikor Krishna meggyőzte az édesapját, Maharaja, hogy mondja rá tűzáldozatot, amit Indrának mutatnak be, és helyette imádja a Govardhana hegyet és a reneket. Hare Krishna. Yes, they actually saw, in order to convince them, the persons, of what was happening, Krishna manifested another form. És azért, hogy meggyőzze őket erről a dologról, Krishna megnyilvánított egy teljesen másik formát. Gigantic form. Egy gigantikus, hatalmas formát. He looked like a giant. Úgy nézett, mint egy óriás. And he was sitting over that hill and he was watching the Bharati as they were taking a feast. És ilyen formában ült a Govardhana hegyen, és nézte a rituáliszokat, hogy hogyan tartják a fesztivált. And this form, Krishna said, "You see, Govardhana." És akkor mondta
And then there's that famous verse in the Bhagavatam, Chayoshmi, where Krishna says, I am the soul. This is how he actually, physically demonstrated that he was the hill. He was not basically the hill. És ez a vers a Bhagavatamban utal arra, hogy Krishna az egyik versben mondja, hogy ez a hegy, és ez az a kérdés, ami erről. And Lord Chaitanya came to Govardhana. Akkor az Úr Chaitanya Govardhana hegyhez. He became overwhelmed with spiritual feelings. And he was embracing the Shilas. Tears streaming from his eyes. This is one of the differences between our Govardhana here and the Govardhana there. It's the same, but it's not the same at the same time. We wouldn't take a stone from here and put it on the altar and worship as a message. Tehát innen nem veszünk fel, és tesszük az oltára, hogy imádjuk azt az oltára. And the Vaishnavas don't go on the hill in Govardhana. Vaishnavák Govardhana helyen nem mennek tovább. Because it is Krishna. Mert Krishnáról szól. So what we have here is a representation. Ami itt van, az a képviselete Govardhana helyen. Srila Maharaja has designated different places in the Bharati as representing the different holy places in Vrindavan. Srila Maharaja is határozott meg különféle helyeket, amelyek képviselik azokat a szent helyeket, amelyeket találhatók Vrindavanban. That doesn't mean that we don't feel like we're going. Természetesen nem szabad úgy érezni, hogy nem vagyunk Govardhana. We do feel like we're going. Ez úgy kell érezni a Govardhana helyében. That's because whenever Krishna appears, Ez azért van, mert bármikor is megjelenik whenever Radha and Krishna appear, bármikor Radha és Krishna megjelenik, and properly installed in worship, as they are here so nicely, és megfelelő módon beavatják őket, és imádják, ahogy itt is nagyon szépen vannak imádva. then the spiritual world comes to Krishna. Wherever Krishna comes, the spiritual world comes to Krishna. Akkor a lelki világ is megjelenik Krisnával együtt. So there's a term, Drishyamana. Drishyamana. Yeah. When Krishna comes, when he appears perhaps, when he actually physically appears in Vrindavan, a manifesting form of Vrindavan manifests. And so the wonderful descriptions that you'll read about in Govardhana's book about the extraordinary mountains. Jewel staircases. Jewel staircases and incredibly intricate opulent arrangements that are made. I couldn't go into it now, otherwise it would be a long time. And then when Krishna leaves and goes back to the Govardhana, then that visible Dham is covered. És amikor Krishna visszamegy a lelki világba, az Govardhanában, akkor ez a látható része a Dhamnak, ez elrejtődik. When Lord Chaitanya, for instance, when Lord Chaitanya visited
Govardhana, he actually rediscovered Bharati and Keshava. Amikor az Úr Chaitanya meglátogatta a Govardhana hegyet, akkor ő volt az, aki újra felfedezte a Rádakot és Sámkot. But the form was just like a little pool of water in a paddy field. It wasn't all the opulence and the grandeur and the things. De abban az időben tényleg csak egy nagyon pici kis darab volt a földben, nem pedig ilyen hatalmas, grandiózus helyeken, ami mindenféle szépséggel van körülé. That form, that it doesn't look like the original Buddha, the Christians are physically. That form that we see, which looks more ordinary, is called Krisna-völgy. Az a forma, amit látunk, ez a Krisna-völgy, ez nem ugyanaz a forma, ami akkor létezett, amikor Krishna volt, hanem ez egy más forma, egy közönséges forma, amit látunk. It's a film of coverage of material elements that hide the Dhamma. Ez egy olyan fajta, mint egy film, ami elrejti előlük a felmot. So what we feel here is we feel the presence of the Dhamma. Ami itt történik, az az, hogy érezzük a Dhammának a jelenlétét. But it's not the physical element of what we look at this thing. De arról van szó, hogy a fizikai elemek azok nem fognak ugyanúgy kinézni, mint ahogy a Dhammának találjuk őket. You can read about that in the introduction. Erről olvashatok a könyvnek a bevezetőjében. The Dhamma Tattva is explained completely, or as completely as can be. A Dhamma Tattva teljes mértékben el van magyarázva, olyan mértékben, amennyire csak lehet. So here we have Krishna Itt van Krishna, acting as a servant of himself. aki úgy cselekszik, mint a saját magának szolgálja. Just as Lord Chaitanya is Krishna, Csak úgy, mint az Úr Chaitanya, Krishna, acting as a servant of himself, ugyanúgy cselekszik, mint a saját szolgálja. showing us how to be a perfect devotee. És megmutatja, hogy hogyan váljunk, hogy hogyan legyünk tökéletes bakták. Govardhana is so special A Govardhana annyira különleges, because everything, when I say everything, his whole form is the things that are there, his body, mert minden teljes formája a teste, the caves, the streams, the grass, the water, the pigments, the flowers, everything. a barlangok, a folyók, a fű, Pigments are minerals that look like color. They color minerals that are used to decorate boys and decorate. So even so, this is how intimate service is. Everything, Radha Krishna go there. They go into caves, and he gets to, the stones will become soft, but he needs, something soft to lay on it. It will become warm, it's too cold. It will become cool, it's too hot. This way, Govardhana serves Krishna and Bharati and cowboys, cows, and gopis, with everything. Nagyon különleges ez a hely, mert Radha és Krishna ugye oda mennek, és azért ugye bemennek a barlangokba, és mondjuk a kő hideg, illetve ha hideg van, akkor a kő felmelegszik, ha pedig meleg van, akkor a kő ledül. Szóval mindenféle formában ugye Govardhana szolgálja Radha Krishnát, a penyipásztorfiúkat, a borjakat, szóval nagyon-nagyon különleges helyzet. So when Lord Chaitanya came, he's Krishna. In the mood of Bharati. Amikor az Úr Chaitanya jött el, aki ugye nem más, mint Krishna, Radha-ránának a hangulatában. So you can imagine. Nem tudják elképzelni. He became so ecstatic that, his servant was afraid he was going to drown himself in the Yamuna or in the sun cooled him, so he said, we got to go out of this place.
can't stay here. This is too dangerous. Olyan extázisba esett, hogy a szolgálat teljesen megijedt, hogy esetleg úgymond belefut a Yamunába, és belefúrod, és azt mondta, hogy nem maradhatunk közben eljárnak. And Krishna is so submissive to his devotees that he said, okay. És Krishna pedig annyira megfogta a baktája előtt, hogy azt mondta, hogy so when he left, he took us Srila. És amikor az Úr Chaitanya elment a Govardhana hegytől, akkor magával vitt is Srilát. És elvitte magával, hogy úgy volt, hogy imádni fogja. Every time he started to worship it, he started to cry so profusely that his tears would get all over the Srila and said, "Now it's contaminated." So he could never do the puja. És minden egyes alkalommal, amikor szeretett volna búcsázni neki, akkor elkezdett sírni, és a könnyei elárasztották, akkor beborították a Srilát is, és azt mondta, hogy ezt így nem lehet imádni, mert beszennyezte a könnyei által, és nem tudta már végezni a búcsát. Again and again he tried. Good. So finally he gave the Srila to Govardhana. És újra megpróbálta, de az lett a vége, hogy odaadta ezt a Srilát a Govardhana Goswami. He told him, you worship this as Krishna. És mondta neki, hogy úgy imádta ezt a Srilát, mint Krishna. Govardhana ki. Govardhana ki. Bharati Swami ki. Govardhana ki. Govardhana ki. That's it. I gotta go back to my cave now. Hmm?